Sziasztok! Szentendrén vagyunk, és egy kedves lánytól most megkérdezzük, hogy milyen most az idő. Szia! Szia! Köszönöm, hogy beszélgetsz velem. Szívesen. Szerinted is szokatlan az időjárás most? Nagyon, nagyon. Őszi idő van ma. Te itt élsz? Igen, itt lakok pár éve. És Szentendre az város vagy falu? Város. És szeretsz itt lakni? Nagyon szeretek, igen. Mikor költöztél ide? 4 évvel ezelőtt. És megkérdezhetem, hogy most mi van rajtad? Van rajtam egy átmeneti kabát, egy farmer, meg átmeneti cipő. És mi van a kezedben? Egy fényképezőgépet tartok a kezemben. Hogy? Fotós vagy? Igen, fotózással foglalkozom. És most mit csinálsz itt? Várok egy lányt, mert le fogom fényképezni. Oké, szóval mi van a táskádban? Iratok, kulcs, telefon, egy kendő. Szerinted holnap milyen lesz az idő? Sajnos hasonló. Valószínűleg felhős és szeles. Oké. Köszönöm szépen a beszélgetést. Nincs mit.